szar ez? Halló? Na csá, 5-kor Grund, jössz? Ja, megyek persze. Na csá. Na, cső. A francba. Na, hallod? Na mi van, hol vagy? Totál rossz idő van, szerintem én ma nem megyek. Persze, csak a kifogás. Ha nem jössz, átküldöm Mandamot, öcsém. Na persze. Mi a szar? Bon voyage.